Üdvözlök mindenkit a mai videóban. Egy mapot szeretnénk bemutatni Blue-Dove-val, és a mapnak a neve az lenne, hogy... Óza csodák csodája, és sziasztok! Igen. Kezdjük. Na, nyomd meg! Hoppá, szerintem, de mindegy. Ez szerintem nem is kell, mert tehát ezt tudjuk. Ez is lassan egy éves ez a map. Ha. Ne építs, ne rombolj, ne barkácsolj, easy, könnyű. Nekem békésem van, de... Könnyű? Várjál, beállítom. Kérem, be van állítva. Oké, easy, nehézségen is 400. adventure módban, game mode 2. 4 chunk kell beállítani. 4 chunk. Úgy tudom, itt a 4. 3. No, 4, oké. Használhatod a spam pontot, ajánlott egy check. Éles, jó, ez nem kell. Na, itt van házi kenyérre osztom. Házi kenyér. Tessék. Közel 115 éve szolgálja történethűs. Olvassad. Hangosan. Hát nem én olvasom. Közel 115 éve szolgálja történet hűséggel a fiatal szíveket, és az idő sem tudta divatja múltá tenni kedves bölcselmeit. Azoknak ajánlom a pályámat, akik viszonzásul hülyek maradtak hozzá, és akiknek a szíve fiatal. Hát én szerettem a most soha, de várj meg! Már tudom, miért minden fekete-fehér, mert még ott vagyunk, ahol nem kéne lenni, még nem oldban vagyunk. Mert ott mielőtt Misgus Gluncs ellátja a baját, ebben mi van? Forrás. Azzal kell megmenteni. Most meg... Ez hogy néz ki? Nem tudunk bemenni. Gyere, van hátsó ajtó. Ezt ismered a mappot? Ez a map. Van hátsó ajtónk. De hogy ez? Ott vagyunk, ahol nem kellene legyünk? Hát az, hogy mi... Ott van Miss Lunch, miért meglátna? Napjuk. Várjál! Hol van Miss Lunch? Hol van Miss Lunch? Itt van! Menjünk! Nincs répánk. Itt van Miss Lunch! Meg! Gyere! Kösd rá! Gincsi! Gyere, Gincsi! Gincsi! Gyere! Gyere, Gincsi! Se szakadtak a fél. Na. Nem tudjuk, mert nincsen répás horgászgatunk. Na gyere, Gincsi! Nem fér át. Ez az. Hova kell menni? Merre kell mennünk erre? Út! Na, jössz-e, Gincsi? Gincsi, én már el is neveztem. Nem tudom, hogy merre kell, de kövessük a fekete kövesüket. Doroti, nem kerget bennünket Totó, bántott téged? Biztosan bántani akart, ugye? Szaladj, megmondjuk Harry bácsinak és M-néninek. Beszélj M-nénivel. Gincsi, gyere, nem elszakad, megint alkotjuk. Hogy néz téged? Gincsi, miért gyere. nem egy kutyát raktak, mert ő Totó, nem? Vagy ezen van Totó a gépjármű? Nem tudom. Nem kaptunk tojást, szóval gondol milyen? És jó fele megyünk? Aha. Nem jó fele mennénk, akkor nem tudom mi lenne. Hát akkor szerintem itt legyen egy vágás, mert lehet, hogy rossz fel megyünk. Nem. Erre volt a kő. Hát minden oldalra Gincsit van. muszáj hozni. Ott egy ház, nem Na. lehet, hogy oda kell mennünk? De. Komplett falu. Gincsi, siess, mert ugye ha futok, akkor nem tud elszakadni. De el tudsz akadni, ha túl messze vagy tőle. Hát akkor siessen. Itt van Botika. Én viszont Boti. teszek egy kis friss házi kenyeret. Boti. Szia, Boti. Nem. Barátod Ez Gincsi. Miss Runcstól loptuk. Itt kell letennie. M-néni. Jó napot, M-néni. Mit kell beszélni vele? Itt van a gépjármű, aki nem képes bejönni. Szája.
Gyere be! Na. Emnéni, tessék figyelni, mit csinál? Hát már megint Miss Glunch akkorát vágott szegény Totó hátára gerebjével. Jaj, kislányom! Összezavarodott a számolást. Ne zavarj bennünket, alanyom! Ezt a nyavajást keltető felemondta a szolgálatod. Lehet, hogy egy csomó kis csibénk odavesz. Harmadik küldetés, beszélj Zekével. Zik, szerintem ez Zik akar lenni. Hát, itt van Zik, melyik egy gomb? Zekori, Hank, Zeke, itt van Zeke. Na, Dorothy. Zeke, mondd meg, hogy védjen meg Totót Miss Glunch-tól, csak mert... Most ne bogaram, előbb a disznókat kell megetetnem. Hank. Igazán, Dorothy, okosabban is megoldhatnád ezt a dolgot. Hazaféle semmi nem Glunch, mi? Hazafelé nem Miss Glunch, hazafelé gyertek ezután. Akkor Totó repszöket be a kerbeneket, pedig nem kell izgulnod miatta, érted? Negyedik. Küldetés, megérkezett Miss Glunch, menj be a házába és védd meg Totót. Guncsi, gyere. Miss Hogy kell bemenni a házába? Hát vissza kell mennünk. Ide rakd le. Mire? Már a kerítése. Hát ezt az állatot. Szia! Egy. Na. Szia, gépjármű, találkozunk. Gics! Ott egy ház. Ezek a lovat szerintek meg vannak szedítve? Aha, csak be van. Miss Glunch! Hol vagy? Ott van bent. De nem megy. Ez egy labirintus. Itt van még egy forrás. Itt van Glunch oda bent. Jönnek ott. Meg kell menteni Totót. Ez a kutya közveszélyes vadállat. Elviszem a sheriffhez, és követelem, hogy pusztítsák el. Elpusztítani Totót, ez nem tetszik komolyan gondolni. Felhatalmazásom van, ide vele! Hopp, hát már letettük a kutyát. Nem világgá Totóval, csak így mentetek. És hol van Totó? Ki az a Totó? Miért van itt 3 darab Miss Glunch? Ja. Szia. 2. Konyha, ha. Azért körbenézek a konyha, ha. Nem tudok kimenni, ha itt a kijelent. Ott nem... Világ. De legölt Miss Glunch. Miss Glunch egy boszorkány. Ha? Szám, gyere ki. Hogy? Hogy? Gyere. Hova? Meghalt. Akkor hova kell menjünk? Menj világgá Totóval, én tudom, hogy hol a világ. És hol van Totó? Nem baj, most te lemaradsz, és kész. Itt a De világ. hol van? Menj át az egész házon. De nem halt meg. Nem ő halt most. Világ. Jó van. Dorothy, vagy én ki vagyok? Te vagy Dorothy. Én vagyok most Totó. Totó, gyere Totó! Jaj! Totó gyorsabb nálam. Csak az a gond, hogy Totónak itt van a húsa. Kérsz Nem Totó kérek. hús? Nem kérek Totó húst. De gyere, itt van egy kis Totó hús. Odaadom. Nem. Totó. Ott van valami nem. Hatodik, beszélj Marvel professzorral. Marvel professzor, Prof. Marvel. Ezt jó sokszor mondta. De ne! Na. No csak. Én... Vendégeink vannak. Vajon kik? Ugyan kihez van szerencsém? Ne áruld el, lássuk csak. Te most inkognitóba utazol. Nem sehol egy álszakál, akkor látogatóba tartasz. Nem az sem igazi, akkor világgá akarsz menni. Ha. Marvel professzor nem talál ki semmit, tud mindent. Ez kicsit fura.
Kérem szépen, professzor, én vagyok Dorotti. Nem mehetnénk be inkább megnézni Európa koronás főit? Soha nem csinálok semmit, amíg nem vizsgálom a kristálygömbjének. Menj be és nézd bele a kristálygömbbe. Jó kis állam. Itt a kristálygömb. Ne durva, figyeld. Jó ez a fel. Na, hol van? Izédet a végzett Hol van? portára. Ott egy üveg. Van, de olvasd. Na. Na, olvasd ezt már te, na. Hajszám. Na hát. Én olvasok, oké? Egy Én olvasok. Na hát, mit látok? Egy házat deszkakerítéssel, meg egy sült rajta szélkakassal, ami lóformájú. Van itt egy asszony pettyes ruhában, az arca gondterhelt. A neve Emily. Nem látom tisztán, megvan, sír. Valaki fájdalmat okozott neki. Majd a szíve szakad belé. Ez meg mi? Most éppen a szívéhez kap. Most meg lerogyott az ágyra. Ezzel vége, a kristálygömb elsötétült. Szaladj haza és nézd meg, néni jól van-e? Jaj, tudom, hogy jól van, nem néni. Elkezdődött a vihar, mindjárt jön a tornádó. Tornádó nincs itt. De a sztoriban igen. Merre kell menni? Arra. Hát vissza, Én megyek másik irányba. Emlénihez kell menni. De én megnézem, hogy erre mi van. Erre van egy kemence. Meg egy gomb. Ne nyom meg! Ne! Eltűnt Emily néni! Emily! Vagy Emléni. Rossz irány, de ne bújtsol. Kaptam egy vigaszhalat. Emily! Emléni! Nincs jól Emléni! Eltűnt Emléni! Hoppá, ezt nem szabad szólni. Emléni! Hol vagy Emléni? Bementél? Mindenki eltűnt. Emléni! Hogy Azért úgy játszik a szerep. Itt vannak bent. Mindenki bezárkódott a... Ne! Ne! Rossz irányba jöttünk! Tesó! Tesó, vagy hogy hívlak? Tesó, eltépésztek! Itt van Tató! Tetszóki! Poráz. A ház túlságosan is világos. Nézzünk körbe. Totó, gyere ki! Beomlott, gyere, beomlott. Totó! Beomlott a ház. Jaj, ne testvérem! Wow! Totó! Ez a mennyország! Nézd egy cuki pöttöm! Milyen kicsi kis törpek pöttömke! Ez kis pöttömke, várja, itt van egy óriás. Pöttöm polgármester, a város De rossz fele mész, ezt kell elő megnyomni. Nem ez? De most ne nyomd meg többször. Itt van, tessék. Igen. Na, De jó Glindától boszorkány kell vagy olvasni. vagy A boszorkány. 11. küldetés alatti Glindától olvasd. Te jó boszorkány vagy rossz boszorkány? Hogy én? Én semmilyen boszorkány sem vagyok, Dorothy vagyok, Kansasból. A pöttömök azt üzették, hogy egy új boszorkány ráejtette a házát a gonosz keleti boszorkányra. A pöttömök most boldogok, mert megszabadítottad őket. Jaj. Egy gonosz boszorkánytól rajta pöttömöket előbújjatok és odaadtok neki. Hát... Menj a tér. Menjünk a tér közepére, ünnepeljetek. Gyere, ez itt a tér közepe. Ja. Kaptam egy rózsát. Jó. Én pedig egy halotti csokrot, meg egy... Na, de olvasd a üzenetet. Halotti bizonyítványt kaptam. Egy illatos csokrot. Na, olvasd! A város polgármestereként köszöntelek szívélyesen. Pöttömök, örvendjetek, vigadjatok, a gonosz boszorkáim halott! Jaj, mi ez? Itt van a gonosz nyugati boszorkány. Ki ölte meg a testvéremet? Te voltál az? Nem. Véletlen volt, én nem akartam megölni senkit se.
Csak hogy piciny véletlenkedett el idén, én is tudok megy oda a nyugati boszorkány, szóval nem nyugat. Ott van! Azt kell ott megnyomni. Eddig eszek. Azt láttad? Várjál, fáj a torkom. Na, olvasd. Piros cipellő, add vissza de rögtön. Én vagyok az egyetlen, aki tudja, mire jó. Ki ne bújj a cipőből, hatalmas varázsereje lehet. Különben nem akarna ilyen nagyon, te pedig tűnj el, mielőtt valaki rád is pottyant egy házat. Jó. Elmegyek, kivárom az időmet, kerül csak a tutamba. Még egyszer, és akkor elkaplak picinyém, meg a kutyuskádat is. Ha-ha-ha. Jaj, tudom, Totó az akkor el volt addig bujkálva, vagy fogdába volt, csak így, mit tudja mint. Igen, de gyere, Csak gyere. tudja ő egy nagyon, kövesd a sárga köves utat. Szia, Mr. Glinda. Szia, Pöttömör. Szó szerint ez a neve, mi? Pöttömör 11. Gyere. Tesó, ez itt a csoda világ, nem gondolod? De Doroti. Te vagy Dorothy. Te vagy Doroti. Hát tényleg, Te vállaltad. Én a testvér vagyok, aki nem tudjuk, hogy létezik az eredeti sztoriban, mert nincs testvére szerint. Halotti bizonyítvány is van. Hát, mert meghalt a Illatos boszorkány. csokor, a város megmentőjének. Ó, tesó, még kaptam egy illatos csokrot is. Azt én is kaptam. Halotti bizonyítványt. Azt én is kaptam. Jó. Hát szerintem ez hosszú videó lesz, de én nem bánom. Én örülök neki. Hát legalább egy normális mappot kaptunk. Ja, sem egy olyat, hogy üdvözlök a mappon, kivitted a mappot. Ja, olyan még nem voltam. Ott van a madárjesztő. Na, azt mondja, hogy északi út, keleti út, minden merre sárgaköves út, déli út, nyugati út. Hullatom a belső géjeményemét. Tudnál segíteni nekem? Gyűjts össze környékről 5 szalmát, és tedd ki a madárjesztő hasát. Milyen szalmát? Hát szalmát, tudod, Nincs szénát. szalma. Szénát. Hol van Totó? Totó! Totó! Van. Na, Mi az a összekedjük. szalma? Hát Tudom, széna. mi az a szalma, de... Itt van egy láda. És itt is. Itt van egy szalma. Ládákat Igen, itt is lekeres. egy szalma. Itt is van egy láda. Nálad hány szalma van? Egy. Nálam 2. Totó! Bárhol lehetnek ládák. Totó beesett a föld alá. Itt van. Hol van Totó? Innen te már kiszedted. Innen kiszedtem már. Puha. Itt is van egy, ezt kiszedted? Igen. Ott is van egy bent a kertben. Nálad hány van? Egy. Nálam van 4. És 5 kell. Hány darab kell? Totó, megint egy. Megvan mind az 5, dobd ide. Totó! Dobd ide azt a szalmát. Keresd meg Totót. De dobd ide azt a szalmát. Totó, na. És mi De történt? dobd ide azt a szalmát. Jó, de kell a Totó. Jó, nekem meg a szalma. Hol van ennek a hasa? Ki kell tömni. Ne nyomkod. Ne nyomkod a fülét. Nem találod sehol se Totó? Itt a bendője. Jaj, tedd be a bendőjébe, tedd a bendőjébe. Ott! Ja, nem, az tehén, és malac, vagyis... Gyapjas. Totó! Miért bújj? Ne fuss be! Most nem kaplak. Hol vagy? Itt vagy mi? Totó! Muszáj volt kívsek egy blokkot. Csak egy fűblokk. Na, én megnyomom azt a gombot. Na, olvasd. Köszönöm, hogy segítettél már. Azt hittem, örökre így maradok. Tudom, nem könnyű ez nekem. A
fejemben egy cseppész sincs, ott is szalmával vagyok kitönve, a madarak se félnek tőlem. Én Ózhoz megyek, Smaragdvárosba. Ő hát, ha tud neked segíteni. Igazán komolyan mondod, az nagyon jó, végre nekem is lenne agyam. Smaragdváros, lássuk csak, igen, a nyugati út vissza a következő. Na, nyugati út, az arra. Indulás! Most vigyázzunk Totóra. De hol van? Itt. Várj, én meg viszek magammal egy bárányt, jó? Neked van Totó, nekem egy bárányom. És annak lesz gyapja. Ne! Elszakadt. Ne! Elszakadt. Aj, az enyém volt. Dobd ide, vissza. Köszönöm. Hozzá malacot! Jó, malac az jobb. Gépjármű úgyis meghalt. Ne fussunk, mert el fog szakadni. Egész állatkertet hozok. Ez hogy? De nem már. Ez így nagyon rossz. Elég lesz csak Totót hozni. Neked. Én hozok egy malacot, te meghozod Totót. Csak 2 kötelem van. Gyere malac, gyere! Ő lesz gépjármű 2.0, úgyis belecsapott az előzőbe a villám. Tényleg? Ezt nem kellett volna hallanod. Ó, de jó! Nézd már, akáciák! Azt a! Idáig, mintha nem azt láttál volna. Eddig nem akáciák voltak. De... Azok voltak? Jó, mi ez a textúrpa? Mindent törnek, Totó! látok. Megint elrosszakodott. Ne fuss! Fut! Meg kéne növeszteni ezt a kutyát majd, ha lesz csontunk. Megvan. De hova ment? Itt van a fa alatt! Gyere! Kapd el! Elkaptam! Már el van kapva. Itt a kezemben. Nincs rárakva. Gyorsan! Ne fuss el, ne fuss! Van. Na, látod? A malac az szófogadó. Igen, mert Totó kicsike. Malac is, ha kicsi, akkor is utána jön. De gyere, malac! Gyere! Egyébként megy a videó? Igen, megy. Kicsit hosszú kell. Ott van! Találtunk egy Miért házat. kell? Én örülök, hogy hosszú. Ott egy ház. Na Totó, siess már, szedjed a lábaidat. Tehenet veszek fel helyetted. És nem mosolyogj. A Totó rátámad a bárányomra, én nem tudom, mit csinálok. Na, Az nem itt bárány, van hanem malac. Akkor bárdogem. Műp. Hozz olajat. A bárdogem. Olajat. Az itt van bent. Azt a rohadt, itt mi van? Maga. Minden van, csak olaj nincs. Van nálad olaj? Szén, olaj. Szén kell ide. Szén az... Szént azt honnan szerezzünk? Magból lesz fa. Fából tudunk kisütni. Oké, hozok magot. Van magom itt, de nem olyan mag, de hülye. Ez facsemete mag. Nekünk sima mag kell. Nem, látod? Nem? Itt van fa, ami a szén, és a szénből lesz olaj. Ez fa. Na, itt a szén, na. De nem tudja betenni. Itt a fa. A szén nem Van is már lesz. olajunk? Olvasszunk ki fát. Keres. Ha? Kész az De ki olaj? van több a fa? Nincs. Én szerintem megölöm ezt a mal... De De várjál miért csak. van nekem fejszín? Nem tudom, de... A nyergem itt Küldtök egy van. blokkot.
Hogy csinálok? Szenet. Csinálja abból szenet a fából. És ki kell sütni a fát, csak úgy szólok. Fával fát. De rosszul sütöm. Itt még egyet kiütötni. Már innen dőlt ki a fa, de nem baj. Szia, bádog ember! Hogy vagy? Jól? Nekem itt van képjármű 2.0. De ez így menő. Az kell legyen a neve, hogy szén. Így van, faszén. Ez se jó. Dobd ide a szenet. Fej. Na, azt mondja, hogy a magból lesz fa, fát kell kisütni szén. Ezt ide fontja, Mi a ezt ide. szar? Nem. Akkor ezt megfordítva. Nem. Adok még két fát. Ah. Se a faszén, se az. Már mindent beraktam, de semmi sem jó neki. Ne! Ott. Menjünk el a izébe. Olajat faszénből kell. Jó, faszén. Nem, csak szénből, de. Jó, akkor menjünk bányászni. Várjál, mert én megnézek valamit. Jó, ezt ne lássátok, oké? Na várjál! Fából megvan! Ezt berakjuk. De ez a szén, mi? Ez a szén. Tőle szenet, ami nem tudom, Jó! hogy Hoppá, akkor ezt visszateszem. ragd is. Na bocsi, gyerekek, csak ez most muszáj volt. Én azt hittem, hogy ez itt semmi. És akkor fából, hol a fa? Nálam a- már van olaj. Oké, akkor gyere. És ezt ide kell Tényleg, dobni. bocsi. Tessék, beledobtam. Gyerekek, ugye nem baj, mert tényleg... Ott a világ, ezt te olvasod. De mindent én olvasok, s fáj a torkom. Nagyon köszönöm, tavaly ilyenkor jöttem fát vágni, és elerett az eső, azóta csak tovább Lábrosdásodtam, de most már hibátlan vagyok. Hibátlan, kopogtasd meg a mellkasomat. A mindenit, de jól kong, mert üres, a bádogos elfelejtett szívet rakni belém. Neked is velünk kellene jönnöd Smaragdvárosba, ott aztán kérhetnéd egy szívet Óztól. Rendben, elmegyek veletek a varázslóhoz. Vágd szét az útra dőlt fát bádog ember fejszéjével. Adott neked? Van nálad fejsze. Azzal kell kivágni. És ha kivágtam, Hát nem tudom, kell keresnünk egy répát, meg egy horgászpotot, hogy ez itt velünk jöjjön. Ezzel tudja utazni. de nem. Na gyere, menjünk! Doroti! Umikám! Azért még egyet kivágok, mert itt még volt egy fa. Ezt felhasználtam. Skype-on jönnek a dolgok, mind a... Osszod jön ez a malasz, látod? Igen, belagos, akkor utána jön. Kutyával is így van. Hú, de very jó. Ne! Hülye kötél! Mi történt? Elszakadt? De megint. De pedig visszamegy. Lovat hozok. Mindjárt. Az legalább tud menni. Olyan cukja, hogy a kicsi lábával izél. De szerintem már van egy 20-30 fél óra. Hát bőven, hát nem mióta jön. Meg Anya, hosszú mióta mag. mikor vettem almát? Mennyi ideje, anya? Hát azóta. Ah, de jó ebbe a textúrába, a fa átlátszó. Hát látszó. Ha, van egy ilyen kis falap, amelyet meg üveg. Üveg. Hol van? Totó, gyere!
Én malatom szófogadó, lögd le a hídról. Ne a malac! Lop malac. Malac a szófogadó, velem jön. Még most se okoskodik ez a... De bement a földbe. Ja nem. Földbe ment volna, fekete lett volna az egész. Azért nem lehetett rövid ezt a mappot meg. Hát de... Nem bérelt fel embereket? Bár szerintem... Hol a malacom? Itt. Dobsz egy kötelet, már elszakadt is. Megkaptam. Na látod? Szofogadom alatt. Jó, de elszakadt a kötél, hát megesik. Akkor az enyém is. Ez nekem az első olyan elszakadás, amiben én nem látottam. Na. Végre! Itt a gyáva oroszlán Csabus a fejével, nem? Varg, varg! Fel a mancsokkal, akivel kezd gyári, jöhetek ketten is egyszerre, fejszível támadnak. Vá! Hé, hagyj békén minket! Vargá, megjettél, ha-ha! Ha-ha-ha-ha! Fel a kezekkel, te... Mi? Csökeményes szalmak azzal! Na ne, személyeskedjünk, oroszlány! Wow, wow! Félfogamra sem leszel elég kis vakarcs! Gyere csak ide, Toton, nesze oroszlán, szégyeld magad! Ezt meg miért csináltad? Nem is haraptam meg. Vigasztad meg az oroszlánt egy tortával. Ó, egy tortával. Jó van, hát ez itt a tortasütő 2000. Ebben van egy hús torta recept, amiben ne szívas, hogy kell bele malac-hús. Add ide! Na várjál, én nézem. Kell hozzá egy tojás. Vagy két tojás kell. Itt van egy nyers disznóhús. Nálam is van nyers marhahús. Itt egy húsfa. Na várjál! Itt is van. Kell bele sertéshús, malac-hús, csirkéből tojás. Vagy eddig mi van nálad, az dobd ide, ami nálad van, az ide dobod, hogy? Csak még elmegyek a marhahús, tojás, disznó, tessék. Na, minden dob ide. Oké? Kell még egy nyers marhahús, és 2 darab, vagy 3 darab. Az melyik? Nem is egy. Hú, még nagyon sok marhahús kell. Ide van marhahús. Az a disznó. És izeni. Az a tehén. Én jövök és körbenézek. Itt még van valami ott a gombánál. De húsfa, ezt vajon ki szabad ütni? Nem szabad, mert az húsból van. Ide fönt van egy ja, kutom. itt a húsfa mögött van hús. Mindegy, ilyen csúf. Van 2 marha és egy disznó. Mindjárt lemegyek és dobd ide, csak még. Mit van eddig? Lemegyek mindjárt, csak még van valahol egy. 4 disznó, 2 marha. Akkor mindjárt oda megyek és dobd oda nekem. Csak még dobd ide, hol vagy? Gyere le és dobd ide. Odafönt már körbe mentem, nincs ott semmi. Már. Na dobd! Mi nálad van? Oké, még kell 2 darab marhahús. Egyszerre várhattam én. Én még van itt egy. Nem. Húsfát kell keresnünk, mert már van még egy. még egy marhahús. Akkor azt dobd ide, mert már csak egy kell, ha azt ide dobod. Egy izé kell. Toto? Atya világ! Toto miért lett ilyen? Hát mert bárányok.
Bár, hagyj ölje meg azt a bárányt. Csak akkor fog lenyugodni. Csak akkor fog lenyugodni, ha megölheti a bárányt. Öljed, na. Na, Igen. mondtam én. Vigyázzál egy kicsit rá? Nem, mert már megvan szerintem az utolsó húsfa. Na kész! Na ezt úgy kell behelyezni, hogy fel 2 tojás, közé a 3 darab. Jaj, nem, még kell egy cukor. Egyetlen egy cukor kell. Akkor őrizd meg Totót. Kösd ki, kösd ki! De kösd ki! El fog szökni. De mondom, hogy vigyázz rá. Hova kössem ki? Várjál! Na, Egy, jövök. tessék, kikötöttem. Jó, jövök. Egy cukor kell. Pontosan csak egy. Csak egy cukor kell. És kész a portma. Ott van előttem egy cseszt. Nincs. A fákon kell, hogy legyen a cukor. Fák tetején. Biztos? Jó, hogy én éhezek közben. Várjál, megeszem a kenyeremet. Várjunk, ott van egy. Fák tetején. Ott egy cseszt, amit szerintem te nem láttál. Nem Hát, tudom, hogy nem, itt a cukor. megvan az utolsó cukor? Akkor mindjárt megyek. Jó. Ez a hús, ez még van kivéve. Totó, hova? Na dobd ide az utolsó cukrot. Na, akkor belülre 2 tojás. Na, hol van a... Itt van. Na, felülre kell így tojás. Így cukornád. Így nyers. Az úgy durva. Van egy gond, még kell 3 darab marhahús. Szuper. Mi húsfák melletti cseszben van. Nem biztos. Itt egy tojás, eldobom. Úgysem kell már több szerintem. Ha nem kell több tojás, eldobom. Nekem is van. Találtál? De úgy kapta meg az előzőt is, figyeld, a cukrot az itt volt, nem tudom, hogy nem láttad, itt volt né. Itt volt né. Ilyen eldugott helyeket néz. Figyelj! Mögötted. Igen. Né. Ott volt a cukor. Itt van még egy fa, ezt kifosztottuk. Ott van még egy fa, ezt szerintem még nem. Dehogy nem. Hát akkor hol a fészkes fenében lehet? Már mindent kifosztottunk a környéken. Ölök tehenet. Jó. Ölök tehenet. Ennyi. Nincs más választásom. 3 tehenet ki kell nyírnom. És persze csak bőrt ad. Na, ölök fejszével én is. Én Betül Magdal. Ez hogy jött bádogember idáig el? Nem tudom. Ez adott 2-t, egy izén kell. Ott egy, amit meg fogok jönni. Hol vagy, hol vagy? 3 adott. Akkor rakd be a tortasütő 2000-be. Kész? Ennyi? Nem jelent meg ikom. Pedig ezt így kell.
Na várjál, egy kicsit átrendezem. Add ide azt a receptet. Nem. Rájöttem, hogy mindenből 2-vel többet szereztünk. De ne, az úgy maradjon. Jó. A cukornádból 3 kell. Jó. Ez így kell, hogy legyen. Most. Jó. Így jó. Ott van melletted egy gomb. Van nálam egy hústorta. Látod? Nyami, nyami. Na. Egy. Igazad van. Na, hogyha rátámadsz olyanokra, akik... Csak a nagy gyáva állatot látják benned. Igazad van, gyáva vagyok. Még a saját magamtól is megérdek. Nézzetek rám, hetek óta nem aludtam. Miért nem próbálsz birkákat számolni? Mert a birkáktól is félek. Nem gondolod, hogy rajta is segíthet a varázsló? Hát persze. Olvasod egy cikk? Hát persze, hogy segíthetne. Te is velünk jöhetnél Ószhoz. A varázslóhoz majd kérünk neked bátorságot. Oroszlán. Aranyos tőletek. Az életem már egyszerűen elviselhetetlen. így. Na. Kiröpögöl. Azt kinyírom. Vagy kiröpögött. Várjál, belagott. Így. Jó, most akkor mit kell csinálni? Hát kiszedjük Totót. Totó elszökött! Elszökött! Igen. Jó, én ezt magammal viszem. De nem érte, hogy menjünk tovább. De tovább kell menni. Okay. Látod, ki van velem? Igen. Na. Mi van? Eszökbe nézzed. Aztán ez békkel itt mögöttem. Ugye, mindjárt megüt téged. Egy. Én duplán dolgozok, látod? Nézd ide. Lát. Van velem egy malac. Totó! Totó megint elszokott, én addig megyek. Sota, pont beáll a fiúhoz, szerintem. Ej, öld a malacot, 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 öld a malacot. De Totó, na! Te nem mondod tovább. Hozzad, te az állatot. Én húzom bárod embert. Húzzad. Ha leszakad, akkor úgy hagyjuk. Megöljük és magunkkal visszük a csontjait. Gyere! Jövök. Könnyű beszélni. Legalább tud járni. Istenem! Nyírfák! Nyírfák! Itt van még? Itt vagyok. Na. Még a viti mindig megy. Megterik a gépem. Ez tényleg, na, Totót én nem vagyok. Kellene majd valahonnan egy csontot szerezzünk, és akkor jó lesz. Majd, Tata! Ez jó. USA nép Pakcser, ne lépj rám. Jó van. Hol van? Hol van ez? Hát utánam, gyere. Gyere hol a bádog ember? Itt. De nem már, add vissza bádog embert. Légy. Ja Istenem, na haladjunk már. Mert a videó tényleg már terheli a gépemet. Hát, azért nem rövid mappot csinált. Már lassan egy órája. Na tessék, fogd meg Totót. Igen. Ott van, né. Dobj egy izét. Én jövök.
Megnézem, hogy tényleg van-e valami. De na, meddig nem szakadt el, Totó. Én szép lassan megyek. Végre kaptam valami. Wow! Azért megvárhat. Teli van a virágokkal. Utána jön, Totó. Itt van a bádögember, azt ott kellett volna hagyd. Nem, ez utánam jön. Ott smaragdváros, pipacsvező, túllodál, mindent, nem, semmi, nem, futás. Futás! Az ott egy gomb. Ott hagyod őket. Baszket. Wow. Totó! Na, milyen Na, a rejtvényeket gonosz kell nyugati lenni? boszorkány Érted? megrémisztette, megmérgezte a pipacsokat, amitől Dorothy és az oroszlán álomba zuhan. Ahhoz, hogy felébredjenek, old meg az álomvilágban a rejtvényeket. Na, előbb kell a zöld. Hol a zöld? Itt a zöld. Itt a zöld. Te lépj rá a narancsárgára. Az piros. Akkor pirosra. De kinyit az út, mert megcsináltam. Ja, akkor csináld meg. Narancsárga, piros, zöld, kék és lila. Na jó van. Köszi. Na jó. Te kell nyomogassad. Nem onnan. Nem onnan. Lila, narancsárga, kék, piros és zöld. Ez Kész menő. ki? Na jó van. Honnan kell indulni? Ezt meg kell jegyezni. Tanul. Honnan kell Kék, indulni? zöld, narancsárga, piros, lila. Akkor az biztos kék. Zöld, narancsárga, kék, zöld, narancs, lila, piros. Ez tetszik. Na jó van. Várjál, első. Nyom meg. Lila. Kék, zöld, narancsárga, piros. Az megakadt. Aha, ez volt a szerencsém. Ez. Na, akkor kell előről. Milyen színnel kezd? Lila. Lila, kék, zöld, narancsárga, piros. Várjál, újra. Én Lila, kezdtem. kék, zöld, narancsárga és piros. Na, mondjad a számokat. Az első, ott a középső. Oké. Na várjál. Itt van. Az első az kék. Ne lépj semmire. Kék, narancs. Kék, narancs. Lila. Piros. És zöld. Aha. Hát ez nem volt nehéz. Yeah! Most Hol van? Eltűnt kutya. nem baj. Én visszamegyek bádog emberért. Ott van bádog ember, te hülye. Itt van. Ide Mert visszajön. Itt van Smaragdvárosba. Tök mindegy, én viszek magammal egy helyet. Mindegy, legalább nem kell szenvedni a kutyával. Arra nem gondoltak, Én hogy meg már kell itt volna szennyíteni. Én tépézlek. Kinyomtam a gombot, mi volt, nem tudtok olvasni, de micsoda. Kírás épp, hogy csak ki nem szúrja a vaks, ezen... Mindjárt megyek, várjál. Itt vagyok már a lábadnál. Mosás és tisztásban. Wow.
A piros cipő van rajtunk, bárhova bemehetünk. Gyere, de gyáva boszorkány, most kinyírunk. Na. Hova kell Óz. menjünk? Hát Óz. Egyértelműen Óz. Ezt én nem értem. Igen, mert készülj fel a találkozóra, ott egy mosás és tisztás. Olajozd meg Bádog embert. De hát előbb megolajoztuk. És mi hol fürödjünk? Etessen meg az oroszlánt. Ez véletlen volt, ez nem történt meg. Jó, olajozzuk meg. Hol van olaj? Hát kell szalma, ami itt van, nem is kevés. Az összeset belerakjuk. Hol van ennek a berakója? Itt. Rak bele. Oké. És akkor mi? Olajozd meg Bádog embert, az megvan. Mondom. Na azt mondja, hogy etesd meg az oroszlánt. Az megvolt. Mindegy, én még adok. Megolajoztam. Én odaadom a fölös húsunkat. Beszélj Józzal. Na most már oké. Most már kinyíl az ajtó. Wow. Beszélj. Di. Ennél meg beszélj. Oké. Ott van. Ez neked nem fura, hogy fából van? Én vagyok az a nagy és hatalmas, kik vagytok? Engedelmével én vagyok Dorotti, mind mi azért jöttünk. Elhallgass, a nagy és hatalmashoz tudja, hogy miért jöttetek, ám előbb bizonyítanotok kell, hogy méltók vagytok rá. Hozzátok el nekem a nyugati boszorkány seprőnyelét, induljatok. De ahhoz előbb meg kell ölnünk a boszorkány. Mi lesz, ha ölöl meg minket? Keresd meg a nyugati boszorkány kastélyát, jó Azt van. is tudom, hogy hol van. Tessék? Tudom, hogy hol van. Jó, menjünk. Szegény Totót elhagytuk. Ne a baj, legalább... Hirtelen este lett. Kapul. Gyere. Jaj, de azért tényleg... Azt mondták, hogy a sárga köves után megyünk. Nem. Tényleg. És mi van, ha találkozunk a repülőmajmokkal? Erre van a nyugati boszorkány. Én félek. Én nem. Mi lesz, ha repülőmajmokkal Ne találkozunk? kérdezősködj, nem találkozhatunk olyan hülyeségekkel. Jó, igazad van. Hol vagy? Már túlmentél? Rajtam. Nem. Azt hittem, Hol hogy, vagy a bár? azt hittem, hogy te egy zombi vagy, de komoly, valamiért kerültél. De ezért meredtem. És hogy lehetőleg. Én közel vagyok szerintem már a várhoz. Hát én is itt vagyok előtted. Ha? Piros cipellő, na. Most tedd a dolgot, összeütjük és hazakerülünk, mi? Ott a vár! Hol? Én nem látja. Most fel kell jumpolgatni. Honnan tudod, hogy mi történik? Ismered a mappot? Tudom, mert láttam, És hány órába vették fel? Húha, hát nagyon elbújtották ezt a ját. De hol vagy? Nem. Keresd meg a nyugati boszorkányt és győzd le! Ha zavarnak a felhők, a videóbeállításokban kapcsolt ki milyen felhők. Hát Ja, úgy értem nappal van, akkor a felhők zavarnak. este is van. De jól néz ki a hold! Textúrban. Na, gyere! Hát most Bádog embert elvesztettük. Pedig ő nagyon nagy segítségbe lett volna. Aha. Ha leesünk, meghalunk. Úgy Nem ugrálj. igaz. Egy. Én leugrok. Ennek most sok értelme van. Kell valamilyen gombnak lennie valahol. Takar.
Te menj el, jumpolj oda a másik fele. Jó van. Másik perc. Mondtam a videó elején, hogy nem vagyok pro jumpos. Bár, vagy ez az előző videó volt? Igen. Mindegy. Nem vagyok pro. Na, itt fölfele, vagy lefele? Erre. Wow! Hol? Itt egy kristálygond. Itt egy enchantoló. Wow! Nagyon nagy. Oh. Mi nagy baszket? Nincsen ajtó. Vagy van ajtó, de nincsen kaland. Akkor maradj ott fenn az ajtónál, kérlek. Oké. Csak annyi a dolgot, hogy ott maradsz az ajtónál. Megírtad. Ugye tudod, hogy kell ott megállni az ajtó előtt. Igen, nem vagyok ilyen. Mert nehogy elmenj, mert elvesztelek. Elmentem. Na jó, gyere! Nyisd ki! Gyorsan! Hogy? Ne gyere föl, nyisd ki! Hogy? Mindegy, én lemegyek, kinyitom. Miért tudod, hogy hol van? Nem, itt van nem egy megkeresem. út. Ne, Ja, tényleg, itt ki. itt is egy ajtó. Úgyhogy akkor menjél el, nincs ki. Itt! Ben vagyok. Itt egy chest. Halmák. Semmi. És nem kell kimenni. Ott kell látni. Hol? Hát- Aha, itt kell majd valahogy átjutni. Szalmákon jumpolva. Ja, értem. Hát nem. Hopp! Di. Itt pont beleütjük a fejünket. De nem, amúgy át lehet azon ugrani. Azt úgy kell, hogy Ez nem... az! Hát, hogy úgy kell... Szinten! Úgy tudtam volna én. De durva. Hú, hát itt nehéz átmenni. Nagyon. Tető! Végre látok egy tetőt. Hát eddig sok tető volt. Már sok házat láttam. De. Itt nem kéne leugrani. Itt le kéne talán menni. Leugrottam. Itt. Aha. Itt a chestben vannak vizek. Azonnal is sebzéspotik. Én magammal Víz, viszem. az a víz, te. Ide van írva, hogy azonnal is sebzéspoti. Igen, El van hogy írva. víz. De ért. Ezt nem kell már hústorta receptje. Hát hazavinni nem kell, már tudjuk már, hogy kell. Hústorta recept. Hát a hústorta. Nagyon finom az. Finom lehet. Összefek vele. Na, Hát, de azért lassan lesz vége a... ennek mi van a kezében? A sephülye ott a kezében. Hogy? Mit csináljunk vele? No csak, drágicám. Van De én ezt már kedved elolvastam. bucskázni? Az utolsó... Ja, jó. Nálam van azonnal is sebzéspoti. Ja, öljük meg. Oh! Au! Itt műveltél, jaj, elfogadok! Itt Akkor gyorsan érdekel. menjünk le, mert én kezdek félni itt benn. Hát És amúgy küldtek jobb ki is a lett az majmokat. idő. És én nem akarok találkozni a majmokkal. Főleg azért, mert repülnek. Ez a hülyeség. Az csak az ózba vannak, az igazi ózba. Nem, mert vannak ebbe is repülő majmok. Aha. Nem? Nem tudom. Mi az? Szia Rács! Szia Rács vagyok, Mizu. Inkább. Itt hol kell menni? Vagy csak itt vagy? Itt. Már azért, mert itt emlékszek. Kezd fájni a torkom. Hát nekem is fáj a torkom egy kicsit. Igen, mert sokat mondunk. Sokat Azért beszélünk. van itt Tea.
Csak már hideg. Jó vagy. Nem arra kell menni, itt valahol át kéne jumpolni. Ide fönt megvan. Itt. Ennyit nem tudunk megcsinálni. Jó, éhezek. Addig van kajám, már 64 kenyeret elhasználtam majdnem. 64. Na, merre jöttél? This is Sparta! De jó, ez csak én látom ilyen színű fának. Aha. Ez nálam elmondjam milyen színű fa? Milyen? Narancsárga. Hát itt kell röhögjek, mert tudod, torok fájdalmam. Na, egy percre. Mindjárt ezt még végig játszom. Merre kell menni? Megvan. Az ajtót mindig nyitogassák. Fáj a torkom. Ettől a sok ilyen olvasást, hogy hello, ezektől. Hát ez... Tényleg fura. Na, egyébként nem kellett volna más hanggal, az csak a szivacsnál van. Nem tudom. De én direkt akartam. Ne, itt egy kötél. Szia, bádog ember, vissza-vissza. De ez így durva így most. Hello, bádog ember. Hogy vagy? És nézi. Ó, na, megint elhagytunk. Mr. Bádog. Akkor menjünk az Ószhoz. Addig megkajálok, hogy Óznál ne legyek. Én is kajálok, várjál, van nálam kenyér. De én csak 32-t kaptam. Még te mondod, hogy 64-et már megettél. 11 Ugye, darab veszem a kenyerem videót, van. de azt már írja is. Amúgy ezt mindig írja. Figyelmeztetés. Nagy CPU terhelés kódolásnál. Nagy CPU terhelés. Rakd bele ebbe a seprűt itt. Ugye mondtam, hogy mindjárt vissza. Igen, kérek. Itt van Óz. Mi az? Tiszteletben egy GD cím. Kecsegő óra. Jó, hát ezt tudjuk, hogy valóságban én izé vagyok, és hogy szemfényvesztő, és hazamehetünk, és egy hotel. Oszki, Dorotti, barát. Nem értem ezt. Ki kell osztani a jutalmat. Mi a jutalom? Köszi. Gergő, ebéd! Hát szerintem ezt már nem kell tovább játszani, mert tudjuk mi lesz, hogy hazajutunk, és hogy Én nem tudom. de ki Vagy már- esetleg második részbe felvesszük azt ott. Na oké. Na akkor jövünk második résszel. Én Norbi voltam, itt volt velem. Én meg Liga. megyek ebédelni, sziasztok! Sziasztok!